Oké, valós. Valós. Valós, fogadó! Tedd fel a kezed! Tedd fel a kezed! Azaz, tedd fel a kezed és húzzál már rájuk, ilyenkor egy jó kód! Föld! Jó! Ne vegyen ki ez az erődből! Rájön már a balkész, Roli többe! Szúrjál már be a ballal! Jön a kéz! Jön a jobb kéz! Lehajolnak. Zárd fel a kezed, a hülye kezed, bolgat, látod? Védekezzel! Jön a kéz! Adon, Boli! Jön a kéz! Jön a kéz! Emeld már fel a kezed! Emeld fel a kezed! Jó, gyerünk! Oldalast, oké. Végén